Február óta jogaoktató vagyok, és még csak most tartottam meg az első órámat. Nem azért, mert nem volt rá lehetőségem, hanem mert folyamatosan bemeséltem magamnak, hogy még nem vagyok elég jó, hogy nem vagyok elég erős, tapasztalt, kreatív, szóval inkább halogattam. Aztán az egyetemen felkértek, hogy tartsak egy rooftop jogát egy eseményen, és én ilyen félve, de azt mondtam, hogy oké, I will do it. De egyébként azt gondoltam, hogy oké, lesz maximum, nem tudom, 15-20 ember, aztán kiderült, hogy 40-en lesznek, és konkrétan így néztem, hogy oké, első óra, bele is csapunk a lecsóba. Őszintén brutálisan izgultam. Féltem, hogy lefagyok, vagy hogy el fogom felejteni, amit kitaláltam, vagy hogy béna leszek, és természetesen sikerült otthon hagynom az óravázlatomat, de amikor elkezdődött, egyszerűen csak ment, és nem kellett a jegyzet, nem kellett tökéletesnek lennem, csak csináltam, és közben baromira élveztem. Voltak bénázások, volt, hogy elvesztettem az egyensúlyomat, néha kerestem a szavakat, de közben nevettem rajta, és a többiek is nevettek, valahogy pont ettől lett jó az egész. És utána rájöttem valamire, hogy nem azt tartott vissza, hogy nem voltam kész, hanem az, hogy nem hittem el magamról. És nem is az a cél, hogy ne féljünk ilyenkor, hanem azt, hogy akkor is megcsináljuk, amikor félünk valamitől. És közben fogunk rájönni, hogy egyébként sokkal többre vagyunk képesek, mint azt amúgy gondolnánk.